Sziasztok! Dominik vagyok, a Nomád Kameleon. Üdv Mumbaiból, Indiából, és ezúttal ebben a videóban azt szeretném nektek bemutatni, hogy valójában a kontrasztot a gazdag negyed, meg a modern, fejlett India, meg a szegényebb rész, ahol hát elég nagy a nyomor, és itt ebben a városban különösen nagyon érezhető ez a különbség, és gondoltam, hogy ez érdekes lehet, és körbejárjuk, és így megosztom veletek. Itt is láthatjátok, hogy ékszerüzlet, drága kocsik, tehát teljesen más benyomás kelt, mint a szegény negyed. Igazából mindenfele ékszerüzlet van, meg ilyen drága márkák, nagy üvegpaloták. Itt is egy ékszerüzlet. Itt is. A másik felén is. Ez is egy ékszerüzlet, nem semmi. Direkt ilyen virág, koszorú a bejárata neki. Úgyhogy hát lehet érezni. Most itt is azért látszik a kocsikon, hogy nem olcsó kocsik vannak amúgy itt. Az épületeken is látszik, hogy azért nem olcsó épületek, biztos nem lehet olcsó itt lakni. Na meg ezt nézd! Itt a lila Porsche itt parkol. És ez is mint egy ékszerüzlet lenne. Hát ja, nem semmik a kocsik. Nagy fehér Mercedes. Ilyen puccosabb éttermek. Na, meg egy Starbucks is van itt. Hát amúgy én is jártam itt, és igazából több mint dupla annyiba került az italom, mint az ebédem, úgyhogy ja, érezni lehet a különbséget. Ezt a környéket itt úgy hívják, hogy a Bandra Kurla Komplex, ami valójában Mumbainak az egyik legmodernebb kereskedelmi központja, és azt érdemes tudni, hogy Mumbai valójában a Indiának a kereskedelmi fővárosa, valójában mint Amerikában New York, és úgy is tartják számon, mint az álmok városa, tehát rengetegen idejönnek azért, hogy karriert kezdjenek, színészek legyenek, tehát rengetegen jönnek be India másik részéről, azért, hogy megvalósítsák az álmaikat. És itt található a város legluxusosabb bevásárlóközpontja. Hát vessünk rá egy pillantást, nézzük meg. Hát és itt át kell menni ilyen biztonsági ellenőrzésen, úgyhogy nem vételezhetek. Hát már itt látszik amúgy, hogy elég pazar a dekoráció. Úgyhogy menjünk is be. Műha. Ez amúgy engem eléggé Dubajra emlékeztet. Ott vannak ilyen tiszta, meg előkelő bevásárlóközpontok. Hát ja, nem semmi amúgy, főleg Indiához képest. Nem az, amit ugye az ember elképzelne. Itt ez a kávézó is látszik, hogy nem az a egyszerű, olcsó hely. Biztos, hogy jó minőségű cuccok is vannak. Hát ja, ilyen Tommy Hilfiger, Calvin Klein, meg ilyen üzletek, ami hát nem mindenki számára elérhető itt. De tetszik amúgy az egésznek a megjelenése, meg ezek a fény szalagok vagy csövek. Hát igen, egy Starbucks az ki sem maradhat. Hát igazából ilyen elég nyugatias hely, nyugatias bevásárlóközpont, úgyhogy mindent meg lehet találni itt szinte. Hát minden esetre nem kell verekedni az ülőhelyért. Ez nem az a hely, ahol tömeg van. Na de nem is húzom tovább az időt, csak gyorsan meg akartam mutatni, úgyhogy menjünk tovább.
eljöttem ide a tengerpart közelébe. Itt van egy ilyen kis parkos rész, ahol úgy hívják, hogy Jogger Park, tehát valószínű, hogy ide járnak az emberek futni, vagy ilyesmi. Amúgy nem tűnik rossznak, olyan kis nyugis. Ja, értem, valószínű, hogy itt futnak, erre van a kijelölt hely nekik. Na és hát ez itt a tengerparti rész, és ez arról híres amúgy, hogy a bollywoodi színészeknek vannak itt villái, és annak, aki nem tudja, az valójában itt Indiában is a filmipar amúgy nagyon nagy, tehát hasonlóan, mint Amerikában, így elnevezték nem Hollywood, hanem Bollywoodnak. Úgy tudom azért, mert valójában ugye régen Indiában úgy hívják ezt a város, hogy Bombay, és akkor Bollywood, és akkor valahogy arra átkeresztelték. És ez itt amúgy az egyik legdrágább környék. Ilyen nagyon szép, rendezett, parkosított környék, ahol az emberek szívesen kiülnek, éppen, mint hogyha apály lenne, kikötő, meg ja, kutyák, galambok, amúgy itt rengeteg kóborkutya van, és nem tudom, hogy ezek azok-e, de így általában Indiában úgy sok van, mert nem tudom, elszaporodtak, és akkor valójában eltartják őket, etetik, és akkor úgy együtt élnek velük. Meg úgy szinte galambokkal is amúgy rengeteget etetik őket. Úgy nézem, hogy ez egy kicsit ilyen mocsaras környék, ahol ilyen fákkal van tele. Hát amúgy van itt is szemét látni sajnos, de még relatív tiszta ez a környék amúgy. És hogyha így körülnézel, látszik, hogy nagyon karbantartott. Na és most úgy döntöttem, hogy kicsit helyet váltunk, és megnézzük kicsit a másik modern részt is. Az egész délen van, az óceánpart mellett ott is, úgyhogy nézzük meg azt is. És most valójában tuk-tukot, egy autóriksát rendeltem Uberen keresztül, ami amúgy nagyon jó és megbízható itt, mert nem tudnak átvágni úgy, mint így, úgyhogy mindjárt megérkezik a sofőröm. Uber? Dominic. Yeah, 4485. Perfect, thank you. Akkor meglennénk. Train station, yeah. Tehát meg kell adni egy 4 évű PIN kódot, ami alapján tudja, hogy én vagyok, meg én is tudom, hogy ő az én sofőröm, úgyhogy ez ilyen biztonság miatt van. Okay, thank you. Bye bye. No, hát amúgy 80 rúpia lett volna, de itt mindig probléma amúgy a váltópénz, mert itt inkább ilyen online fizetnek. És hát nincsen, de hát jó van, adott vissza 10-et, úgyhogy 90 rúpia volt, hát olyan 3-4 kilométerre, amúgy ami elég olcsó itt. Na, itt van ez a modern része amúgy ennek a vasútállomásnak, úgyhogy elmegyek arra a tengerpart fejlett részre. A vonatozást most nem mutatom, úgyhogy majd ott találkozunk. Na hát akkor meg is érkeztünk ide a másik városiasabb részére, és már lehet látni, amúgy tele van ilyen hatalmas felhőkarcolókkal. Úgyhogy, ja, amúgy akkor vágjunk bele, menjünk tovább. Hát igazából itt is látszik amúgy, hogy mennyire fejlődik, hogy mennyire modernizálódik. Például itt lent láthatni egy régebbi épületet, ami úgy nincs annyira karba tartva, ide meg mellé épülnek hatalmas felhőkarcolók, tényleg üvegpaloták. Egyszerűen tényleg nagyon sok arca van Mumbainak, és nagyon sok mindent meg lehet itt találni.
Hát ez meg egy ilyen kereskedelmi központ, ilyen tőzsde, meg hasonlóknak az épülete, hát elég pazar amúgy, látszik az épületen. Hát itt vannak amúgy a előkelő éttermek, teázók, kávézók. Ha nem basszus, sétálok már egy ideje, de nem érek oda, ahova szeretnék. Egyszerűen olyan nagy távok vannak, pedig a térképen sokkal kisebbnek tűnt. De hol van az a tengerparti része, ott tele van ilyen felhőkarcolókkal. Hát most ide értünk egy ilyen nagy kereszteződéshez. Mindjárt eldöntöm merre. És hát ez a modern városi tengerparti sétány. Hatalmas felhőkarcolókkal. Itt meg amúgy maga a tengerpart, meg a sétány, ahol ki lehet ülni. Amúgy relatív nyugis most itt. Már itt éppen nincs senki. Nézzük meg. Hát nem nagyon látszik, de ja, itt a tenger. Valószínű, hogy éppen dagály van. Épp is fény látszik ott, hogy a nap lement. Hát akkor én itt el is búcsúznék valójában. Ez a modern része Mumbainak. Meg akartam nektek mutatni, hogy nem csak a kosz, a szemét, a gyomor van, hanem tényleg van ilyen tényleg luxusosabb, modern része, ahol amúgy egész nyugatias a hangulat. Amúgy ami nagyon durva nekem, az hogy mekkora különbségek vannak, hogy tényleg néhol az emberek ilyen luxus helyekre járnak, nem tudom én milyen előkelő éttermekbe esznek, ilyen villákba laknak, amúgy meg az emberek tényleg éheznek, meg ilyen konzervdobozokba laknak, és a szemét hátán. Amúgy ez a része nem jó, ezen változtatniuk kéne, de igen, nagyon sokoldalú India, Mumbai különösen, és ja, a következő videóban viszont meg szeretném mutatni, hogy milyen az a szegény része, szegény negyed, vagy nyomor negyed, és hát belátásatok lesz, hogy valójában, hogy hogyan élnek ott az emberek. Úgyhogy köszönöm, hogyha eddig néztetek, és talán látjuk egymást a következő videóba. Sziasztok!